Mehet. Sziasztok! Én PUBG 93 vagyok. Én meg Bocsánat. Sixo Apple 2001. 2001. És jön a harmadik rész a pazmofóbiával. Bocsánat, hogy nem tudtunk csinálni videókat. Brutálisan sokat dolgozunk. Ugye mi takarítók vagyunk. És most ez a videó nem lesz hosszú, max 10 perces lesz, mert még sok dolgunk is van. Jó. És hétvégén lesz elvileg több hosszabb, ha szeretnétek, majd a videó alatti like-ba fog függni, vagy a kommentet írtok, vagy iratkozzatok fel a csatornánkra. De a legfontosabb az a like, nem a feliratkozás. És most ez a Dine, én fogok most beszélni, mert ő nagyon fáradt. Elvileg most bemegyünk a étterembe. Be lehetett menni az első ajtón. Elnézést, hogyha valakit ezzel Hülyét kapott, szóval mi is most játszunk ezzel a játékkal másodjára, és ezzel a pályával, szóval ha esetleg jött be új frissítéssel valami dolgok, azt nagyon szeretnénk, hogyha leírnátok kommentbe, mert mi most semmit se tudunk erre, vagy hogy jött be ez a pálya, mert egy vagy két éve játszottunk vele utoljára. Ja, igen, a hamburgerét oda van. Igen, hülyéskedik, szóval azt Nem, nézi. le akartam tenni az étlapot, és a hamburgeren keresztül esett. Szóval azt írták a szerizen, hogy nem bugos játék. Ezek szerint nem javították ki a bugot. Szóval nézzétek el most, ha ilyen furák vagyunk, nagyon fáradtak vagyunk. Ez a videó után szerintem felveszünk még egy részt, szóval Jaj, de jó! Végre van áram. és kapcsolt fel ott. Megpróbálom. Várjál. Ott van mellette volt az áram. Aha. Most kapcsoltad le. Most kapcsoltad ki a biztosító berendezést. Mert zöldön kell világítani. Lekapcsoltam véletlenül? Igen. Jó, akkor bocsánat. Most már látjátok, egy kicsit világos is van. Igen. Amúgy visszatérve, én nagyon szívesen dolgoznék egy ilyen helyen. Jó hely ez. Olyan kis amerikai Szóval, kis kocsiban. ja, és még egy fontos, ha szeretnétek, akkor menetrendet is tudunk csinálni nektek. Szóval ez a videó nem pont a játékról fog szólni, hanem ilyen beszélgetős közben, hogy játszunk is, meg közben beszélgetünk veletek. De majd lesz olyan is, amikor nem beszélek, hanem csak játszok. Szóval általában én fogok beszélni ebbe a videókban, mert ő jobban szeret játszani, mint beszélni. És ha szeretnétek egy olyan videót, és láttam a YouTube-on is, hogy írtak le kérdéseket, és mi egy videóba leírjuk egy papírra, és azt felolvasunk nektek, és megválaszoljuk. Olyan... Szellemgömb. Igen. Jó, ezt nem szóval is kellett akkor kideríteni. Szellemgömbünk, szerintem a folyosó lesz, szóval a szellemgömbünk már van, szóval Ez nagyon okos ötlet volt. akkor ott lesz a folyosón. Szóval visszatérve, hogyha szeretnétek ki, a tükörképbe látszódunk, de ez nem baj. Hogy akkor visszatérve, amit mondtam, hogy akkor, ha szeretnétek valamit kérdezni, akkor írjatok le kommentbe kérdéseket, és mi az egy következő videóba, vagy az előttibe megválaszoljuk, mert nagyon szeretünk ilyen videót csinálni. Meg szóval mi nem olyan vagyunk, hogy mindig a gameplay, beszélgetős, vagy ilyen vlog. Hétvégén lesz főző is, műsor is.
Hát ez kérdéses, de videó ez mindenhogy lesz, mert sokat szeretnék előle felvenni nektek. És nagyon szépen köszönjük a 101 megtekintést, hogy ennyien megnéztétek, de nekünk ez is nagy öröm, hogy legalább megnézitek. És a 2 feliratkozóknak meg nagyon szépen köszönjük, hogy feliratkozott, és reméljük így is majd, és többen is leszünk, de ha csak ennyien leszünk, akkor meg még jobb. Meg lesz ilyen bömbező videó is. Nagyon hajazok rá. Vagy ha esetleg tőle olyan videót szeretnétek, hogy ő beszéljen az autókról, vagy a matchboxokról, akkor azt nagyon szívesen fog beszélni videóba. Persze, ha csak érdekel titeket. Igen, és menetrend is, ha tőletek függ, ha szeretnétek-e menetrendet, hogy akkor beállítsuk, hogy ekkor ez legyen, de hát ez még nagyon kezdeti, mert még most próbáljuk ezt hozzászokni a videózáshoz is, meg mindenhez. Nagyon sötét van itt. Szóval ez a csatorna úgymondva kettőnké. Valamikor lehet, hogy lesz olyan, hogy csak én fogok nektek videózni, ilyen komoly témákról, lehet, hogy holnap este csinálok nektek egy videót, amiben csak én leszek, és ilyen komoly témákról fogok beszélni nektek. Ja, és Isten, kövessetek be, mert ott is ott vagyunk. Padkill 1993 megtaláltak minket, mert még nincs ott kép nagyon, de majd teszünk fel ilyen játékokról képeket, meg majd ahogy az élet hozzam. Szóval ott is kövessetek be minket, mert ott is rajta vagyunk. Nincs aktivitás, de a Szenzi megy le. Az érdekes. Szóval visszatérve, szerintem most kezdetnek ennyi videó elég volt. Megkeresem a szellemet mindenképpen. Látsz valahol szellemgömböt? Nem. Most már ki akarom deríteni, hogy mi lehet. Mert nagyon túl nagy csend van, skacok. Semmi reagálás nincsen. Nem is ijeszt, de... Szóval ha tudtok erről a pályáról valamit, ezt nagyon szívesen elolvassuk a videó alá. Vagy a többi videó alá is nyugodtan írhattok, lájkolhassátok, meg stb. Mert nagyon... Jó, volt, bocsánat, volt szellemgömb, jó, bocsánat. Volt nagyon... Freezing Temperature nem láttam sehol se. Szóval az húz ki. Micsodát? Freezing Temperature-t. A fagyos. Tehát fagyos lehet, nem volt. Akkor Ghost Orb volt, jó. Nem beszél. Akkor az melyik is? Spirit Box nem beszél. MF nem volt nagy aktivitás, az húz ki. Igen. Akkor Thai lesz, mert a Banshee a legveszélyesebb. Igen, akkor Thai. Öreg szellem. Magyarul lefordítva nektek. A Banshee... Az egy ilyen agresszív szellemnek mondhassa magát. De nem tudom pontosan. Szerintem... De mi nagyon jól megcsinálták, hogy így a rendőrautó és ott van, ki van nyitva, és... Igen. Semmi aktivitás nincsen, de viszont a Szenzi megy. Vagy igen, a Szenzi. De akkor ilyen Té volt. Szókoljatok. Ezt el kell találnunk. Biztos, hogy nem támadó, mert ha támadott volna, vagy meghaltunk volna már rég, vagy... Reverend. Az nem létezik. Hiszen csendes szellem volt, vagy át akart verni.
Na jó van. Akkor- Hát ennyi lenne akkor a videós kacok. Köszönöm Köszönjük, szépen, hogy kösz- megnéztétek. Iratkozzatok fel a És amit csatornáinkra. mondtam, az alá nyugodtan írjatok kommentet. Köszönjük, hogy megnéztétek. Lájkoljátok be és iratkozzatok fel a Még az lenne csatornánkra. a kérdésem, kedves fiúk, kedves lányok, hogyha valaki látott esetleg a videóban valami furát, írja már le kommentbe, hogy mi az, amit én elrontottam, vagy mi az, amit ők, vagy ti tudjátok. És akkor ezt a segítségét köszönöm És szépen. ha kérdez fel a videót, pedig akkor írjátok le, szeretnétek valamit kérdezni, és akkor a következő videóban találkozunk. Sziasztok!